think there's no coach in the world who can be satisfied with 1 point only when you play this, you know, 2 legs in a European competition. When you win first game, when you draw second game, then you can be satisfied. But and even then not fully. But in the league, I think there's always 1 point is 1 point, 2 points lost. So never happy about that. But I think the point is how the game went. I think is a fair result between the teams, because I don't think there was one superior team. I believe we had very good 2 chances in the first half. We had some good entries. I think there was a lot more than we did in the last couple of games. Even, for example, we beat Kecskemét 2-1 at home, but I think today we had much better understanding, better actions, especially in our construction phase. Of course, mistakes still too much. In simple mistakes that is not even tactical mistakes, just handling the ball, first touch, simple pass. That's what we need to eliminate in the future. But overall, it felt that in terms of the game, that is one small step forward. And now again, take positives, correct negatives, come back tomorrow and start working, start preparing for next game. Nincs a világon még egy olyan vezetőedző, aki elégedett lenne 1 ponttal. Talán egy kivételt tudok mégis mondani, hogyha egy oda-visszavágós párharcban az első mérkőzést megnyeri egy csapat, és a második mérkőzésen döntetlent játszik, akkor esetleg 1 ponttal mégis elégedettek lehetünk. Én azt mondom pontosan ezért, hogy ma nem 1 pontot nyertünk, hanem 2 pontot veszítettünk. Én sohasem vagyok boldog, hogyha ilyen szituációba kerülünk. Magáról a mérkőzésről pedig viszont azt mondom más szempontból nézve, hogy ez egy reális eredménynek tűnik, mert néha az ellenfél azért jóval fölénk nőtt. Ugyanakkor az első fél időben 2 hatalmas nagy zicserünk is volt, amivel ez még egy más perspektívát ad a mérkőzésnek. Összességében mégis azt kell mondanom, hogy sokkal többet tettünk ma a találkozóba, mint az elmúlt hetekben, az elmúlt mérkőzéseken, még a Kecskemét ellen 2-1-re megnyert találkozónál is. Sokkal több támadást vettünk, sokkal több olyan akciót láttam, amelyik tetszett. Ugyanakkor sok könnyű hibát is, egyszerű hibát is elvétettünk, ami nem taktikai jellegű hiba, hanem gondolok itt akár labdakezelésre vagy könnyű passzokra is. De mindenesetre összefoglalva én azt gondolom, hogy egy icipici lépést tettünk előre, és most az a feladat, hogy a pozitívumokat meg kell őriznünk ebből a mérkőzésből, ami negatívumot láttunk, azt ki kell javítani, méghozzá úgy, hogy holnap már edzést tartok a csapatnak. Köszönjük szépen az értékelést és a szakértő tolmácsolást Sartok részéről. Van a kérdés, akkor jöjjön. Valdas László, a középisporttal, és azt kérdezném, hogy a Szakos Bencéről, 18 éves gólszerzőjéről, mi a vélemény a teljesítményéről? What is your opinion on Bence Szakos? How talentful is he? How did he play today? My opinion that he still has a lot to do, improve, you know, like his positioning, improve 1v1 to play in defense. There's plenty of improvement he can make, especially when we start build up construction, because really lacks a vision to look forward, to find that first pass all the time, tries to dribble out from the defense rather through the pass. So there is of course another number 1 thing that he needs to improve is the crossing into the right areas, into correct areas with right tempo, with right power. So there's a lot of that he still has to improve. Röviden összefoglalva az a véleményem, hogy rengeteget kell még fejlődnie. Leginkább a helyezkedésben, az 1-1 elleni játékban, támadásépítésben jobban kell átlátnia a játékot, és sokszor cselezni próbál, és cselle próbálja meg kihozni adat, egy egyszerű paszt választana. A másik terület pedig, ahol sokat kell fejlődnie, az a beadások, hogy megfelelő helyre, megfelelő erősséggel érkezzen a labda, és a társai után tudják azt értékesíteni. Köszönjük! Akkor szóval adódik a kérdés, hogy megvan egyáltalán érve az NBA-re, mert most... So, but is he good enough to play in the top tier? Bence Szakos?
every player that plays, every player that came in today and put Diósgyőri t-shirt and played today in the game, every single one deserves to them to play in the top tier. Szóval mindenki, aki ma Diósgyőrmezben pályára lépett, megérett az NB1-re, és elégett, neki megérdemelte a játék lehetőséget. Köszönjük szépen, és igen. Még egy kérdésem, hogy a bajnoki hajrában mivel szeretné azt, hogy leginkább előre lépjen a csapata? Four more matches left, but which area we have to step forward? Oh, if I start to name you, like, we're not gonna have enough time, like, to finish it today. But I think what I would like to see, first of all, I see that positive shift. I see that belief. I see that more and more, like, we believe in what we're doing. And today, okay, we played. We prepared especially to play against Újpest, because we know how they play, what they do. They really overload those central areas. And if you analyze today our game and previous games, we started to construct or to build up with really flat back four, not pushing the fullbacks too early, just exploiting those spaces that Újpest leaves us on the flank. So many of those things I believe that the players take in account for one game, for another game. But if I could, the first thing that I eliminate is just those simple mistakes that we make, especially when handling the ball. And I really understand that they come not because of the players' quality, but of that will to improve, to go, to get something, especially when you concede the goal first. You're 1-0 down, that rush, that pressure that we put a little bit on ourselves, but I believe it's not possible to do any other way without pressure, because we really need to move on, and we really need to start dreaming big, that we can achieve something in the future, and already now, like, work towards that. Not to accept that, okay, we need table, okay, we lose, we win, it doesn't matter. No, it matters. But I really believe that transition period, that shift, is not easy for everybody, but from time to time those flashes start to happen, and I really hope that with our work again, like during next week, during week after, and all this time that we have still till the end of the season, we will see more and more of those flashes. Hát most belevágnék abba, hogy a kérdésedre belemennék a részletekbe, akkor azt hiszem reggelig is itt ülhetnénk. De én azt gondolom, hogy mindenekelőtt pozitívnak kell lennünk, és hinnünk kell abban, amit csinálunk. Ha a mai példát nézzük, akkor kielemeztük az Újpestnek a játékát, láttuk, hogy ennyire szeretik túltölteni a pálya középső területeit, és ennek megfelelően építettük fel a támadásainkat, próbáltuk a szélsővédőket jobban bevonni, és ez egy hosszú folyamat, tehát mérkőzésről mérkőzésre kell haladni. Viszont, hogyha fordítunk ilyet a kérdésen, és hogyha azt kérdezed, hogy mit szeretnék leginkább és leggyorsabban eltüntetni, az pedig ezek az általam már említett egyszerű hibák, amit minél jobb lenne minél hamarabb magunk mögött hagyni. És itt, amikor erről beszélek, akkor az nem azt jelenti, hogy én a játékosoknak a képességeiben kétkedem, hanem egész egyszerűen tudomásul kell venni, hogy amikor hátrányba kerülünk például, és rohanunk az eredményért, az egyfajta nyomást helyez ránk. És akkor még tovább folytatva ezt a gondolatmenetet, a nyomás az nem gondolom, hogy rossz lenne. A nyomás az egy olyan dolog, amire szükségünk van, arra, hogy fejlődjünk, és hosszú távon mi szeretnénk nagyot álmodni, szeretnénk valami jót elérni, és az pedig magával hozza azt, hogy ma nyomással fogunk játszani. Szóval nem mindegy az, hogy győzünk vagy veszítünk, de értsük meg azt, hogy időre van szükség arra, hogy az átalakulási időszakban nem könnyű a játékosoknak is, de megint nem tudok más mondani, csak azt, amit már korábban is elmondtam, hogy dolgozni fogunk a következő héten, az azt követő héten is, és tovább így folytatjuk And tell the fans that come from Miskolc all the way to support us today on the free day, on Saturday. We are so grateful to them. Tehát nagyon hálásak vagyunk a szurkolóknak, akik eljöttek Miskolcra, ránk szánták a szabadnapjukat és végigszurkoltak az egész mérkőzésen. Köszönjük szépen nekik!